Most pedig fogadják szeretettel színpadunkon a Csüllőn Néptánc Együttest, az Ungvári 10-es számú Dajka Gábor középiskolából érkeztek. Mai repertoárjuk sárközi és tyukodi táncok. Vezetőjük Perduk Ilona, a koreográfus Jakab István. Kíséri őket a Csipkés Együttes. Csipkés Együttes, hol van? Hol a kultúrád? Nagyon azt Igen, minket. Így jó, és tyukodi. Nem is mondtál, hogy itt van jóta. Itt vagy szögelkísérlet, de vigyek. Igen. Itt van ahol van itt Azok a
lesz nekünk rózsám, hogyha nálam én. Rossz szavai vannak, nem jön ma haza, mulathatunk rózsám, egész éjszaka. De télen nagyon hideg van, nyáron nagyon meleg van, soha nincs jó idő, mindig esik az eső. Soha nincs jó idő, mindig esik az eső. Esik olyan szél, mulat várom le levél, káromkodik a juhász, hogy a nyája széjjel mász. Káromkodik a juhász, hogy a nyája széjjel mász.